Kérem szépen, mi évek óta harcolunk az alkoholizmus ellen, igaz? Igaz? Mondják, ha igen? És közben dalaink, verseink, nótáink egyfolytában dicsérik a szesztabort, az alkohol. Tessék megfigyelni, van bordalunk, és nincs kefír szimfóniánk. Még kakaókantátáról hallottak már? Soha nem írnak. Hát de hallgassák meg a nótákat, ezek egyenesen buzdítanak a piára. Tessék meghallgatni, bebizonyítom, egy magyar nótát, hallgassák meg, miről szól valójában. Azt mondja, hogy... Részeg vagyok rózsám, mint a csap. Kérem, ahhoz, hogy az ember olyan részeg legyen, mint a csap, nem is inni, hanem vedelni kell, igaz? Utána azt mondja a legény, hogy nem aludtam három éjjel, három nap. Nem kis dolog a nótától se, próbálj egyszer ki. Utána azt mondja a legény, hogy hazamennék, jaj, de nem tudok. Most jön a csattanó. A tök részeg legény ezután szerelmesen így dalol a lánynak, hogy hajnalig rózsám, nálad maradok. Minek? Ne haragudjanak, de kérdem én önöktől, de őszintén, az a legény, aki három nap, három éjjel úgy vedelt egyfolytában, hogy nem tud fölállani a lábára, az miért akar hajnalig a rózsájánál maradni helyre? Hát nyilván inni akar, vagy helyre aludni. Na most... Hallgassák meg ugyanezt a módszert alkohol ellenesen az én módszeremmel. Ugyanez a dal. Józan vagyok rózsám, mint egy pap. Mi? Ez egy ilyen pap? Ez az egy van. Nem az Ócsai, rende van. De... Nem jön ki a rintülönben. Tehát pap, pihenek bár három éjjel, három nap. Hormon teát! Meg gyógyvizeket iszok, így aztán hajnalig rózsám, rajtad maradok. Ez tetszik, mi? Hát így van értelme, nem? Hát ugyanezzel a módszerrel alkohol ellenesen hallgassanak meg egy pár nótát, rögtön elsőnek egy közismert bordalunkat, amit Sárdi János el nem ítélhető módon úgy énekelt még annak idején, hogy borban az igazság, borban nem igaz. Most hallgassák meg az első magyar kefirnóta születését. Azt mondja, hogy joghurét az igazság, joghurét a mikac, joghurét a felejtés, joghurét a dobot, almalé vagy kóla és iskolatáj. Egy poháros rögtön tiszta fej, az anyja édesanyja. Kefír az igazság, kefír a mikac, kefír a felejtés, kefír a dobot, aludt egy meg kóla, meg a trajbi szóda, rajta hát vigadjunk joghurét. Vagy itt van a másik, amelyik azt mondja, hogy a lányok a legényt jól megbecsüljétek, hogyha részeg, belengedjétek, nem feküdhet zöld paplanyos ágyba, küldjétek inkább elvonó kúrára. Vagy itt van a másik, amelyik azt mondja, hogy nem vagyok én barát. Szeretem a... Na most mire tetszik gondolni, őszi? Teját. Tudom, hogy nem. Így nevetnek. Akkor nem a teára gondol. Elhagyom érte a reverendát, azon egy hogy csipke potyó karszon, kamilla meg hársva, nem fedrengek tőle a pocsolyába. Hely, csipke potyó karszon, kamilla meg hársva, nem fedrengek tőle a pocsolyába. No és a padda csonyi bükségi, hunyadi és paráldi az üvegbe. Ribizli sör palmalé, de mi zsomba ősi lé az üvegbe. A fal mellé kikóla meg a tonik, a teljes kávé jó kezünket tetészte. Egy narancsús meg narancslé, paradicsom ivolé a tetejébe. Azt mondja, hogy nem lehet mulatni alkohol ellenes, ezt figyeld meg! Fal mellé ki, édesanyám, kóla meg a tonik, a teljes kávé jó kedvünket tetészte. Hey! Narancsunk meg narancslé, paradicsom, ivolé a tetejébe! Prinz, franc, sose rúgok be! Legátütőbb erejű, legalkoholellenesebb dalom,
A vörös bort ittam az este helyett. Mír a vizet? Szintén. Akkor ittunk este. Angyalom ragyogom, csilla csillagom, de most is. Józan vagyok tőle, angyalom ragyogom, csilla csillagom, a lábam rogyatozva állok, az egész éjjel szaladgálok, angyalom.